Még a városnéző kisvonat is a gyermeknaphoz igazodott Kiskunhalason, és a Csetényi Élményparknál a városi programok helyszínén várta az utasokat. Bent a parkban is igen mozgalmasan telt a gyermeknap. Sorra érkeztek a családok, hogy egy élményekkel, kalandokkal teli napot töltsenek el. Volt miből válogatni, hiszen kora délelőttől egészen estig tartottak a programok. Eszki-beszki, tengereszki, ipót lehet! Helyi csoportok fellépése és vendég előadók műsorai várták az érdeklődőket két színpadon is. A nap egyik kiemelt programja volt az Iszkiri zenekar koncertje. Autót vezet, ha annó nem ér le a lába, nem lát ki az ablakon szaladok világba. Nekünk ez egy óriási buli, rengeteg sok helyen játszunk ilyenkor országszerte, és nagyon-nagyon örülünk, hogy ilyen sok gyerekkel bulizhatunk együtt. Csupa olyan dalokat hoztunk, amire nagyon jól lehet táncolni, rengeteg interaktivitás volt benne, rengeteget mozogtunk, táncoltunk együtt a gyerekekkel. Sokféle gyerekjáték is várta az érdeklődőket, így a gyerekeknek bőven volt mit kipróbálni. Mennyire szereted a gyereknapot, és miért szereted, mi a jó benne? Az, hogy sok mindent lehet venni, és sok mindent ki lehet próbálni. Itt mi az, amire most kíváncsi vagy? A játékokra. Lesznek koncertek is, meghallgatod? Igen. Nagyon klassz szerintem, tök jó, hogy ilyen nagy területen van, ugye, és nem összezsúfolva, úgyhogy nincs ilyen tömegérzése az embernek, és hát jókat ugrált, tehát tényleg így minden van, ami egy ilyen kis gyereknapos programra így a kicsiket vonza. Úgyhogy szerintem nagyon tetszik nekik, hát most már elálmosodott picurka még. Máskor is szoktatok ide a parkba jönni? Múlt héten voltunk másodszor, tavaly pont gyereknapra jöttünk, akkor nagyon-nagyon nagy, akkor valahogy olyan sokkal nagyobb tömeg volt, meg ő is még picike volt a Szofi, és múlt héten voltunk Bogyó és Babóca kiállításon, nagyon-nagyon szuper volt, hát az nagyon, az sláger volt, és játszótereztünk is, meg nagyon-nagyon, tehát olyan kis békés, kellemes, nagyon jó volt. Sokan sokat dolgoztak azért, hogy a Halasi Város Menedzser Kft. Szervezésében és a partner egyesületek, intézmények segítségével tartalmas legyen a gyermeknap. Ez a második éve a Csetényi Parknak a gyereknap vonatkozásában, hát nagyon népszerű, és megpróbáltunk olyan programokat kitalálni, ami nagyon közkedvelt családoknak is, gyerekeknek is, és egy egész napot el tudnak itt tölteni. A gyermeknapról nem hiányozhatott a kalandtúra sem. Annyira jól sikerült igazániból ez a gyereknap a Csetényi Parkba, hogy a nagy kalandpályánk, ami fixen ide van telepítve, ami most is nagyon népszerű, ezen kívül még 12 kalandpálya állomást is létrehoztunk, ahol igazániból nagyon-nagyon sok segítő és külsős civil vagy egyesület, vagy olyan barát, aki szeretné ezeket segíteni, azok vagy olyan pontot hoztak létre, ahol pecsételni tudnak a gyerekek, és hogyha betelik ez a 11 darab pecsét, akkor egy ajándékot fognak kapni. Azokat, akik rosszat csinálnak, időközönként összeszedjük, és aki nagyon-nagyon rosszat csinál, azt viszont elviszük a börtönbe ebben az autóval, képzeljétek el. Hogy abba kapaszkodjanak, mert nagyon rázkódik az autó, amikor menet közben vagyunk. A kalandtúra állomásokon a büntetés végrehajtás, a Szivárvány Bábszínház Alapítvány, a Kiskolasi Rendőrkapitányság, a Katasztrófavédelmi Kirendeltség, a Fészekrakó Nagycsaládos Egyesület, valamint a Zöld Közösségért Természetbarát Egyesület, a Szilajci Terezenekar, a Kiskolasi Alapfokú Művészeti Iskola, a Koliken, illetve az Agrárgép Történeti Egyesület és a Máltai Szeretett Szolgálat mind-mind ötletes, a gyermekeket vonzó és megmozgató feladatokkal készültek. Folytatódott egy hagyomány is, a gyermeknapi faültetés. Elképzeléseink szerint ahány éves a Csetényi Park, igazániból annyi fát szeretnénk a Csetényi Parkba elültetni. Most 2 éves, második gyermeknapot tartjuk, és most 2 fa lett elültetve. Hát ezt a hagyományt tovább szeretnénk majd örökbíteni. A Sziládi RFC és a Kiskunhalasi UKSZC sportoló is segítettek a fák ültetésében, és a jövőben is szeretnék figyelemmel kísérni a növények cseperedését. Nagyon fontos, hogy tartsuk ezeket a kezdeményezéseket. Próbáljuk a gyerekeket nyilván a kézilabda mellett egyéb dolgokra is nevelni, úgyhogy próbáljuk majd gondozni, és amikor erre járunk, akkor mindenki hozzá egy kis vizet. Nagy örömünkre szolgált, mikor az ügyvezető úr fölhívott, hogy a RFC-re szükség lenne a mai napon egy betétprogram keretében, egy faültetésre, egy faörökbefogadásra.
Az egyesületnél fontos a társadalmi felelősségvállalás, környezetnevelésre való törekvésünk is határtalan, hiszen Teszetbe is bekapcsolódunk, és több más olyan önkormányzati vagy civil szervezési programban, ami emeli a programoknak a színvonalát. Mint kiderült, a sportolókhoz közel áll a Csetényi Park. Egyrészt 150 méterre van, ha csak a technikai részét nézzük, de összességében nem akarok nagyon elé menni a dolgoknak, de szeretnénk egy olyan rekreációs programot kialakítani későbbiekben, az elkövetkezendő 5 évben, amiben szerves részét képezni a Bundzsák Dezső Sportközpont és a Csetényi Park. Ezek a törekvések zajlanak most. Egy multifunkcionális sportcsarnokba és itt a kórház révén a rehabilitációra helyeznénk a fő hangsúlyt. És gondolom a fácskára is figyeltek majd. Természetesen egy emléktáblát szeretnénk majd ráhelyezni a közeljövőben, amikor elkészül. És innentől kezdve minden évben legalább 3-4-szer megnézzük, hogy ha jól nézem, csörgőfa, hogy csörgedezik. A gyermeknapi programok az estében nyúlóan értek véget, de a Csetényi Park az év minden napján számít a látogatókra. Ez a park nagyon népszerű, a város szívébe van, ami nagyon-nagyon könnyen megközelíthető, illetve egy rekreációs központ, ha kijön az ember, egyé válik a természettel, akár csónakázhat, akár kalandpályázhat, akár sétálgathat, megnézheti a bivajokat, illetve hát játszhat a belső játszótéren is a gyerekeivel.